Csak mondjátok meg neki. Megmondjuk. Én ezt így nem. Ennyi szünet. 5 perc múlva a teraszon. Máté nagyon rossz. Az Újlipótvárosi dolgokban pedig egész jó. Balettban. Tökkolom fel. Ők nem tudják, mekkora költő vagy. Hát, az igaz. Próbálj meg nekik egyszerűbben mondani, úgy hát, ha megértik. Az lesz. Máté, én nagyon kellemetlenül érzem magam. Most erre mit mondjak? Hát, például azt, hogy sajnálom. Mert őszintén, srácok, ez elég rossz volt. De nem baj. Színész létetekre nem kell mindent elsőre megértenetek. Akkor mondd meg, hogy mit csináljunk! Na, először is gyere ide kicsit közelebb. Te is, Réka, légy szíves, köszönöm szépen. Meg picit arrébb. Jó, szuper. Így. Csípővel mindig a kamerába nézzetek. Most mindent, amit így eddig megbeszéltünk, ugyanúgy, csak nem kell annyira beállítani, mert ugye ez a verkbe megy majd, ezt nem tudom, lejötte. De mindegy. Figyelj, én nem értem, hogy akkor mi most öregeket játszunk, és ez ilyen stilizáció, vagy pedig átírtad az eredeti egyperces Na, egy fiatalabb pillanat, szerep. állj meg, légy szíves. Szóval, ezt majd úgy kérdezd meg, hogy nem affektálsz közben, mert nagyon-nagyon hülyének tűnsz, így ne haragudj. De látom, hogy most nem nagyon vágjátok, hogy mi van. Szóval arra gondoltam, hogy elmondom egy versemet. Jó, hogy megértsétek. Szóval, nincsen apám, se anyám. Bernát, pazd meg, nem! Mi csak színészek vagyunk, nem értünk az ilyen elvont dolgokhoz. Hát igen, tudom, de ez a mondat se volt annyira jó. Mondd újra, és gyűlölj egy kicsit jobban. Legyél egy igazi vérgeci, hogy legyen hatása, jó? Szóval, nincsen apám, se anyám. Ezt nem te se... írtad. De igen. Baszódj meg. Az meg, érted? Ez is milyen köpés volt, ember. Többen nyállal, határozottabban, oké? És kicsit az arcon fele. Na nyomjad. Menj a picsába. Na, Réka, ezt most csak neked mondom. Mosolyogsz, bólogass, nagyon ügyes vagy. Te tudod, hogy nekem volt igazam, és nem a Máténak. Na, figyeljetek, akkor most ezt az egész beszélgetést meg fogjuk ismételni szóról szóra, pontosan ugyanígy, oké? Csak le kelljen már titeket instruálni, bazd meg, mert ez már tényleg tarthatatlan. Mátit, amikor leköptél, akkor nem menj ki, hanem csak lásd be, hogy nem érted a koncepciót, mert hülye vagy. Aztán kér bocsánatot, és ennyi. Réka, te meg mindent ugyanígy, csak kicsit jobban, oké? Tiszta? Szuper. Máté, velünk vagy? Igen. Na, jól van. És aztán bocs, szépen, figyelmesen meghallgatjátok a versemet. Rendben? Szuper. Kamera. Farag! És tessék!